esküdjük a komáromi tévébe. Ja, tényleg, az igaznak azért. Nekem nem kell azért pénzt, te. Minek nekem? Havarine. Havarine. Tessék. De most mit kell annyira sietni? Mert ilyenkor nem is szabad megmozdítani, aki tudja, lehet, hogy a derka. Bebassza valami, hogy húzzon főbe, aki 120 kilót. Na, ezek is aztán jó kedve van. Már fehér kalaposok is itt vannak. Összeszarok, bazd meg. Köszönszál, megkérdezi. Patrice, bole? Azt kérdezte, hogy az Az a másik meg azt mondja, wiesz co si robił z moim kamionem? Wiesz co, rozjebał